Szép estét kívánok! A család olyan szó, amelynek jelentésében benne van a biztonság, a sziklaszirád alap, az a hely, ahova hazamehetünk, amelyben felnőhetünk, amelyből kirepülhetünk, de mégis emlékszünk rá, és belekapaszkodhatunk. Mert amit ott hallottunk, örökre megmarad a fülünkben és a szívünkben. Az emlékek színes szoborként egy életre belénk vésődnek, apró, csillogó színű szilánkokból, amelyek némelyike ugyan halványabb, sőt, néha egészen elhalványul, olyannyira, hogy már-már elfelejtjük, ám teljesen soha nem merülnek feledésbe. Ez az a hely, ahol elkezdődik az életünk, és ott szeretnénk, ha véget érne. Kedves nézőink, tisztelettel köszöntöm Önöket, stílszerűen egy Daniel Steele gondolattal kezdjük azt a beszélgetést, amelynek vendégei egy család, egy igazi nagybetűs család, egy olyan közösség, amely azt hiszem, hogy példa mindannyiunk számára. Vendégeink tehát Törsök Márta, örülök, hogy itt vagy velünk. Aztán itt van velünk Homoki Hanna, Csutorás Márton, Csutorás Réka, Csutorás Gergő, és végül, de természetesen nem utolsó sorban Csutorás Emma. Örülök, hogy itt vagyunk. Nos, hát az életben a legtöbb szépség kettesével, hármasával, tucatjával vagy százával bukkan fel. Rengeteg rózsacsillag, naplemente, szivárvány, fivér és nővér, nagynéni és unokaöcs, de csupán egyetlen anya van a világon. Azt hiszem, hogy nagyon fontos pillanat, amikor így együtt lehettek. Hát valóban, most meg különösen megható, mert olyasmi kapcsán is gyűltünk össze, ami külön öröm számomra, hogy olyasmiban is közös a gondolkodásunk, az érdeklődésünk, ami én azt hiszem, hogy tényleg eléggé különös és érdekes, hogy mit jelentenek a gyerekek, az unokák, hát mindig sok gyereket szerettem volna. Szóval úgy indultunk neki, hogy lesz három gyerekünk, aztán született még egy, és így aztán tényleg igazi nagy család lettünk, és hála Istennek, hogy unokával is bőven el vagyunk látva, mert van öt unokánk, és mindannyiuk nagy örömet szerez nekünk. Gyerekkorukban nagyon sokat voltak velünk, és különösen az Emma és a itt jelen nem lévő Kata, és ez abszolút meghatározta a mi egymáshoz való viszonyunkat. Szóval, hogy ez nem csak annyi volt, hogy vigyáztunk rájuk, hanem egy hosszú és tartós együttlétek voltak, ami nagyon sok kreativitással telt, nagyon sok jókedvel, és hát még a családra visszatérve, hogy tulajdonképpen azt hiszem, hogy mindannyian a szabadságot is becsüljük az összetartozás mellett. Igen, hát az összetartozás misztériuma nagyon-nagyon fontos. De ezt gyermekként miként érték meg? Hiszen ez egy fontos pillanat a gyermekkor, illetve az az időszak, amikor valaki felnőtté válik, és el kell, hogy szakadjon a családtól. Mert a család megmarad, ezt nagyon is jól tudjuk. Ugyanakkor rendkívül fontos pillanatok történnek egy ilyen időszakban. Én azt gondolom, hogy az, hogy az ember egy ilyen családban nő fel, az egy olyan fajta biztonságot ad, és egy olyan belső magabiztosságot, hogy bárhova is menjen, vagy bármi is történjen az életben, tudja, hogy létezik ez a biztonság. Ezt az ember magával viszi. És ez nagyon sok helyzetben úgy is segít, hogy az ember szinte nem is érzi. Mert ott van. Megerősítést ugye tudjuk, hogy jelenleg Brüsszelben él. Igen. Brüsszel távol van, hála Istennek távol van tőlünk, abban az értelemben legalábbis, hogy a köznapi ember számára nyilván egy nagyon fontos pillanat, hogy egy családban egy olyas valakit köszönhet, aki Európa egyik fővárosában is példát mutat, de
Mit jelent Brüsszelből rátekinteni a családra, visszatekinteni, illetve egy-egy ilyen ünnepen megjelenni? Én azt gondolom, hogy külföldön élni bárhol is van az ember, körülbelül ugyanazt jelentheti, hogy az ember tudja, hogy tartozik valahova, és amikor útkeresés van, és hogy megtalálja az ember a helyét, akkor ez segít abban, hogy tudja, hogy van valami, ami létezik, és aztán a többit ráépíthetjük, bárhol is vagyunk. Essék szó a mindennapokról, Márton. Én azt hiszem, hogy nagyon fontos pillanatokat jegyez az emberfia, amikor advent idején találkozik. Ugyanakkor milyenek a hétköznapok? Hogyan lehet azokat ünneppé tenni és fenntartani azt a kapcsolatot, ami egy családot, egy igazi családot jellemez? Hát én úgy gondolom, hogy a családunkban ez az összejövetelekbe, illetőleg az, hogy bármikor tudunk találkozni egymással, jelenik meg a mindennapjainkban, hogy tudunk egymásra időt fordítani, legyen szó egy hétköznapi napról, vagy egy hétvégi találkozóról. Gergő számára ugyanez a kérdés egyébként, egy kicsit merüljünk el abban, hogy mit jelent a család. Hogyan lehet ezt definiálni? Nehéz lenne most itt ezek után a mondatok után így tovább bonyolítani a család fogalmát. Ez szuper jó dolog. Jó. Ennyit mondanék. A lányok is mosolyognak, nyilvánvaló. És egy kicsit most egy színházazzunk. Annál is inkább, mert azt hiszem, hogy nagyon fontos a Márta életében, hiszen nagyon is jól tudjuk, hogy Videóton színpadon nőtt fel, ért el sikereket. Ha visszaemlékszem, 1967-ben volt már egy olyan siker, ami azt hiszem még meglepő volt. Mostanság azonban szárnyal a Szabad Színház, és vele együtt szárnyaltok ti is a élen veled, ha úgy tetszik. Példa és példakép volt a nagymama? Hát természetesen. Szóval, hogy én minden bizonnyal állíthatom azt, hogy nekem egy nagyon nagy iklet volt az, hogy a nagymamámat láthatom a színpadon, és utána később játszhatok is vele egy-két darabban közösen. Szóval, hogy nekem ez mindig is nagyon nagy élmény volt, hogy először még csak a nézőtérről látni, utána pedig a színpadon közösen benne vagyunk egy-egy jelenetben, és egymással kommunikálni, a szenzációs érzés volt. Ezt miként érte meg Hanna? Számomra nagyon különleges az, hogy a nagymamámat látom, mint hétköznapi ember, ugye így a hétköznapokban, de közben meg a színpadon is jelen van, mint egy művész, és hogy ez nagyon inspiráló volt minden szempontból, és jó volt látni, és egyszerűen így bennem is így felkeltette a lelkesedést az iránt, hogy én is, hogy megpróbáljam ezt, és megnézem, hogy milyen ez. Ennyi igazából. Ez kihívást is jelentett neked? Igen, volt benne kihívás is mindenképp, de hogy összességében megérte igazából minden perce szerintem, mert egy olyan dolgot adott át, amit így nem tudom elképzelni jelen pillanatban, hogy más át tudna adni. És ezt ugyanez a kérdés hozzád is. Mekkora kihívás az, hogy jószerűen egy olyan családban, egy összetartó családban, ahol ráadásul a színművészet alapvetés néhányotoknál természetesen megáld a helyed, és olyan darabokat játsz, hiszen azért nagyon jól tudjuk, hogy szerte Székesfehérváron azért ismertek és elismertek vagytok. Hát én úgy gondolom, hogy ez igen egy nagyon nagy kihívás, de hát teher alatt nő a pálma, és mindig is volt egy ember, akire így fel lehetett nézni, hiszen nagyon magasra tette a mámia lécet, szóval, hogy ez mindig is szerintem ösztönzött minket arra a Hannával, hogy mindig magasabbra is többet, és hogy egyszerűen ez egy olyan motiváció volt, ami szerintem több, mint egyszerűen egy általános indok, hanem az, hogy visszatérhetünk, így a civilbe hazamegyünk, és egyszerűen ott látjuk, és ez nagyon nagy ihletet adott, szóval ez a kihívás, ez így a mindennapokban, a délutánokban, amikor elmegyünk próbára, bennem mindig ott él, és engem ez támogat őszintén, ez a gondolat. A teher alatt nő a pálma gondolatsorba belekapaszkodnék mindenképpen. Hogy nőtt a teher alatt a pálma például nálad? Hát én azt gondolom, hogy mindig vannak elvárások, külső-belső elvárások, de én azt gondolom, hogy
a szabadság az egy nagyon fontos szó, és a szabadságnak a megélése és a kiteljesítése. És azt szívesen elmondanám, hogy Brüsszelben van egy improvizációs csoportom, tehát én is folytatom, illetve darabokban vettem részt kint. És ez is nyomás volt, hiszen szerettünk volna, én szerettem volna ott is abból a élménykosárból valamit megmutatni, amit az ember itt is átélt, ugye a színjátszás kapcsán. Átörökíthető az, amit itthon tanultál? Mindenképpen. Én azt gondolom, hogy szinte minden mozdulatunkkal, szavunkkal ezt visszük tovább, ami bennünk van. És hát lehet fejleszteni, és érdemes is. Marci Márton, ahogy tetszik, a számodra milyen kapcsolódási pontot jelent, amikor így együtt vagytok? Itt most nem elsősorban a színházról kérdezlek, hiszen a színház az egy ünnep, de a hétköznapokon. Hát valamelyest az előző válaszomból tudok kiindulni, hogy az együtt töltött időt minőségen tudjuk eltölteni, úgyhogy úgy gondolom, hogy egyikünknek se kell, hát fogalmazok így, megjátszani a magát, hanem hogy önmaga lehet. Folytatjuk természetesen innét, de engem nagyon, amikor utána néztem Gergő mindennapjainak, azért nagyon fontos volt számomra a sziklamászás például, a falmászás. Hát néhányan a falra tudnának mászni, ha egy ilyen sportot látnak, félnek is, meg nem is, de azt hiszem, hogy aki egy ilyet választ, az kellően tisztában van a készségeivel, képességeivel. Mi mindenre tanít meg? A sziklamászás úgy érzem, hogy nagyon, nagyon sok mindenre megtanít, meg megtanított. Egy nagyon összetett dolog, mert benne van a természet szeretete is, benne van az, hogy közösen megyünk ki mászni, benne van a célnak az elérése, egy konkrét célt kell elérni, és hát benne van az adrenalin is, ami visszaviszi az embert ugyanarra a helyre. A veszélyeket pedig az ember maga választja meg, hogy milyen szinten akarja ezt a veszélyt akár elkerülni, vagy leküzdeni. Furcsa világban élünk. Tulajdonképpen azt hiszem mindannyian valamilyen szinten és valamilyen formában sziklamászok vagyunk. Márta, amikor te elkezdted a szikládat, akkor én azt hiszem, hogy nagyon nehéz feladatra vállalkoztál, és bebizonyosodott a mai napig, hiszen meg annyi fantasztikus szerep a tiéd. A Szabad Színház bizonyos értelemben a tiétek, hiszen itt vagytok már a kezdetektől. És a Szabad Színház most ebben a pillanatban Székesfehérvár kulturális életének meggyőzésem szerint az egyik talpontja. És ezt ti nagyon sokat tettetek hozzá. De ez is egyfajta sziklamászás. Hát igen, a kockázat. Hát elsősorban azt hiszem, hogy annyiban kapcsolódik, hogy amikor az ember egy feladatot meg szeretne oldani, és jól szeretné megoldani, akkor az bátorság kérdése is. Azon kívül egy szerepre való felkészülés, az kemény küzdelem, amíg az ember eldönti, hogy melyik úton induljon el, hogy melyik lesz az, amivel azonosulni tud majd, és hogy melyik lesz az, amelyik a közösségnek, amivel, akikkel együtt dolgozunk, ami nekik is jó. Tehát ez nem egy szóló, mint ahogy a sziklamászás sem egy szóló műfaj, még akkor is, ha azt látjuk, hogy egyedül vannak, hogy a közösségépítés a színházban, én azt hiszem, hogy talán a legnagyobb feladat az ember számára. Mert a vágy, hogy megmutasd magad, ugyanakkor az alázat, hogy más is megmutassa magát. Mert ez egy társas játék, hogy itt nem lehet
és így van, egymásba kapaszkodva, egymás segítve lehet jót csinálni. Tetten érhető az alázat a hétköznapokban, mondjuk a brüsszeli időszakban, hiszen ez egy egészen komoly munka a tiéd, és azt hiszem, hogy ez a szakmai tudás nyilván, hogy alapvetés ehhez, de azért meg kell, hogy legyen az az alázat is, ami minden nap, minden hétköznap előre visz. Hát ugye az én munkám az, igazából én úgy fogalmazom azt, amit csinálok, hogy szolgálom az Európai Uniót, mint köztisztviselő, és az alázat természetesen ott is megjelenik, hiszen az összes tagállamból és sokszor a tagállamokon kívülről jött emberekkel is együtt dolgozunk, és közösen kell eredményt elérnünk, és a nehéz időszakokat is közösen éljük meg, és az ünnepléseket is együtt éljük meg. És ez egy nagyon izgalmas, nem mindig könnyű, hiszen azért a különbségek ott is érezhetőek, hiszen különbözőek vagyunk, mint egy családban is vannak különbözőek, de a cél az azonos, mint ahogy egy családban is, én azt gondolom, vagy egy jól működő párkapcsolatban is, egy barátságban is. Márton, egy olyan generáció tagjaként nőttél fel, akiket meg annyi kihívás kísért, hiszen azért furcsa világban élünk, felgyorsult egyik oldalról, de miként élted meg azokat a pillanatokat, amikor fel kellett nőnöd, hivatást kellett választanod, és ebben nyilván segített a család, de azért az alap mindig maga a személy, az én. Abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy a pályaválasztásom az elég hamar eldőlt, így kevesebb kihívásokkal kellett szembenéznem ezen a területen, mint talán a többieknek. Mind nagyjából ennyi. Körülbelül ennyi? Jó. No, lányok, viszont azt szeretném kérdezni, hogy milyen jövőképetek van. Az nagyon fontos, annál is inkább, hiszen a tehetségetek elvitathatatlan, ezt tudjuk jól, szépek vagytok, és így tovább, tehát halmozhatnám a jelzőket. Tudjátok-e már, hogy mihez kezdtek azzal az Isten áldotta tehetséggel, amivel a sors megáldott benneteket? Hát terveim mindenképp vannak, vagyis hogy egy irány van, szóval én nagyon szeretnék a jövőben is foglalkozni a színjátszással. Ha nem is a színpadon, akkor a drámapedagógia még érdekelne nagyon, mivel nekem, szóval én 9. koromban kezdtem el a színjátszással foglalkozni, és a Kodolányi János gimnáziumba járok, és ott van egy kedves tanárnőm, a Bobori Mikna Boglárka, aki ugye drámapedagógus és magyar tanár, és ő az, aki úgymond engem így elindított ezen az úton, és hogy alapjáraton az, amit ő ott csinál, az nekem nagyon szimpatikus és inspiráló, szóval, hogy ezért a drámapedagógia is érdekelne, de elsősorban mindenképp a színészet az, amivel majd szeretnék a jövőben foglalkozni. Emma, lubickolsz? Hát... Még nem. Úgy fogalmaznék, hogy én úgy érzem, hogy kicsit két tűz közé szorultam, mert én 6. óta vagyok ugye a Szabad Színház utánpótlás csapatában, és nagyon élvezem a színjátszást. Tervezem megpróbálni mondjuk a Színművészeti Egyetemnek a felvételiét, de így gimnáziumban rájöttem, hogy én talán inkább reálosabb vagyok. Ezért tervezem az állatorvosit megpróbálni, mint karriert, mint szakmát, de ha így döntenék, hogy inkább a reál irányba indulok el, akkor is biztos vagyok benne, hogy hobbi szinten a színházat is mindenképp folytatnám. Ezt szeretnénk mi is. Kinek milyen álmai vannak? Márta, kezdjük talán. Hát a családdal kapcsolatos álmaimról esetleg arról beszélek. Ami elmondható. Jó. Tessék. Hogy hát szeretném, ha így maradna. Még amíg lehet. Hogy érezzük jól magunkat együtt, és legyünk mindig annyit együtt, amennyit most is, mostanáig megtettünk. A másik, hogy hát ameddig tudok játszani, addig remélem, hogy kapok is lehetőséget. Mert azért ugye korlátaim megvannak.
Nyilván. Tehát egy kicsit prohászka után szabadon azért jöttem, hogy tüzet hozzak a világra, és mi mást akarok, mint hogy égjen. Igen, hogy én ezt szeretném, ez a személyes dolog, a családdal, meg az, hogy legyen mindenki egészséges, legyen elégedett, legyen elégedetlen, mert az is nagyon sokat viszi előre az embert, ha elégedetlen önmagával egy kicsit segíti az önmagunkba való vizsgálódást is, és hogy lássam, hogy mindenki a helyén van. A munkájába, a hobbiába, a kapcsolataiban, szóval, hogy ezt szeretném, ha ez így maradna. Jó, akkor vegyük úgy, hogy ez egy körkérdés. Menjünk. Hát a jóból még többet mindenképpen, és én azt gondolom, hogy én a saját magam és a mások kiteljesedését szeretném látni. Saját maga is a közösség számára is. És hogy ebben az ember részt vegyen tudatosan, és nekem talán ez lenne. Én egy kicsit kézzelfoghatóbb álmat fogalmaztam meg, hogy megtanuljam édesanyám húslevesét csinálni. De tényleg egyébként én úgy gondolom, hogy én azt szeretném, hogyha azt a közösséget, amit így kázi születtünk, vagy amiben felnőttünk, azt így tovább tudjuk vinni. Anna? Hát nekem jelen pillanatban valószínűleg az, hogy végre színpadon állhassak együtt a családommal, azt hiszem, mert most van ez a lehetőségem, hogy Emmával és a nagymamámmal, ugye Mámival is együtt tudjak majd színpadon játszani. Nincs kétségem felőle, hogy így lesz. Gergő? Hát, hogy valósítsa meg mindenki az álmát, és akkor minden jó. Ez jó rövid volt. Átadom a szót. Hát én is úgy vagyok vele, hogy az emberi kapcsolatok képlékenyek, és ez a család is minden évben alakul, de én úgy gondolom, hogy egyre jobb lesz minden évben. Szóval minden egyes együtt töltött karácsony, minden egyes együtt töltött húsvét egy nagyon fontos esemény számomra minden évben. És én ennek nagyon örülök, és azt kívánom, hogy a elkövetkezendő évek is így teljenek. Gyűjtitek az élményeket, amikor így karácsonykor találkoztok? Hiszen még a beszélgetésünk előtt megkérdeztem, hogy milyen gyakoriak ezek az együttlétek, és megerősítettétek, hogy nem ritkák azért, amikor lehetőségetek adódik, akkor mindig találkoztok. De mit ad egy ilyen karácsony? És hogy készültök rá? Hát a karácsony most már nem az őrületes ajándékozásokról szól, hanem itt azt hiszem, hogy a Réka, bár ő azt mondja, hogy nem, de én úgy emlékszem, hogy ilyen diákmódra, mi kihúzunk egy-egy nevet, a felnőttek, kihúzunk, és csak neki valamit. A gyerekek nyilvánvaló más helyzetben vannak. Na most, tessék, még nem tudták, hát itt az ideje, hogy megtudják. Igen, itt az ideje, hogy lehújjon a lepel. És hát, hogy mondjam, nem szigorú menetrend van, de mégis az van, mert megvan az időpont, hogy mikor mit csinálunk, vagy mit szoktunk csinálni, és hogy hát ugye közös ebéd, nyilván, és akkor hát a karácsonyfa, a Jézuska várás, kinek hogy az most is ugyanolyan izgalmas, legalábbis a gyerekeken azt látom, meg az unokákon, mint annak idején, amikor lesték az ablakból, hogy és akkor mindegyik látott egy angyalkát, hogy jön. Szóval annyira ez most is megvan. Most is megvan, és hát azt kell mondanom, hogy a családfő, a férjünk, az nagypapa, az apa mindig kitalál valamit. Tehát amikor csengetés van, akkor az mindig úgy szólal meg, hogy ő is ott van. Tehát nincs megézetlen íz. Hogy ott van közöttünk, és akkor valahol megszólal
egy csengő. Bocsánat, azt hozzá kell tennem, az utóbbi egy-két évben ez azért történhetett meg, mert hogy én voltam az, aki be lett engedve a szalomba, hogy én csengessek. Szóval, igen, hogy... bocsánat, na hát, akkor itt van, szóval, hogy a titok, ez a, hogy azért kör, ugyanaz a titokzatosság lengi be, meg a varázslat. Az igen, igen, mint amikor kicsik voltak. Szóval ugyanazt, én legalábbis ugyanazt érzem. Ilyenkor akkor, elhangzanak titkok? Hát titkok, amiket akkor akarunk elmondani a másiknak. Hát nem hiszem, én legalábbis nem tudok, de még eddig nem vettem észre, mert hát szóval nem vettem ezt észre, hogy de olyan titokzatos az egész, hogy gyerekek vagyunk akkor mi is. Tehát a felnőttek is, és akkor társasjáték nélkül ma se múlik el a karácsony. Az mindig van, és mindig játszunk, és sokszor késő estig. És akkor ott mindenki. Vagy két csoportba társasoznak, mert ugye nem lehet annyi játékossal játszani. Vagy valakik játszanak, és akkor a többiek ott nézik, és hát jó kis röhögsélések vannak, meg mindenféle móka. Úgyhogy, és akkor hát késő estig. Késő tehát nem estig. Hiányzik semmi egy nem, ilyen családi karácsonyban. Nem. És hát, szóval én úgy gondolom, hogy ezt nem akartuk mi, ez így lett. Így a gyerekek is ebbe társak voltak, vannak, és reméljük lesznek. Tehát, hogy ez nem egy szoros menetrend, de mindenki tudja, hogy mégis mikor, mit, hogyan. Az, hogy titok, hát azt hiszem, hogy karácsonykor nem beszélünk titkokat. Azok az máskor. No, így zárásul beszéljünk arról, hogy mit vártok a következő évtől, hiszen nagyon is jól tudjuk, hogy ez egy furcsa év volt ez is. Nincs kétségem felőle, hogy ilyen lesz 2024 is. Nyilván, hogy egy ilyen összetartó, valódi, csupa nagybetűs család tagjai is készülnek már a jövőjükre, a jövő esztendőre. Mit vártok tőle? Hát első, ez is egy ilyen sztereotíp dolog, hogy egészséget elsősorban. Egészséget. Aztán ezt, hogy ne legyen rosszabb a jó, mert jó most. Én nem tudok panaszkodni. Nincs okom panaszra. Ezt tudom mondani, hogy én és a családban is valahogy ez a szellem uralkodik, hogy amit szeretnénk, azt meg tudjuk tenni, és nem kívánunk, szóval nem akarunk magasabb lécet átugrani, mint amit tudunk, és ettől az ember elégedett. Anna? Hát én azt várom a jövő évtől, hogy legyen minimum olyan jó, mint ez az év volt. És igazából nagyon más elvárásaim nincsenek felé, tényleg csak az, hogy tudjam élvezni, és legyen tele élménnyel. Ha nagy részét elmondta, én ezt a húslevesos projektet szeretném megvalósítani jövőre. Ez az elsődleges. Akkor csatlakoznék ehhez. Igazából én is azt szeretném, hogy jobb legyen. Én azt gondolom, hogy mindenki tudja, hogy mi történik a világban, de az, hogy a mi közvetlen környezetünkben mi történik, az tőlünk függ. És ezen lehet változtatni, és ezen lehet dolgozni, és hogy az jó legyen. És aztán a többi is majd bízunk benne, hogy alakul. Gergő? Hát nálunk a lányok most itt megindultak az életbe, és hogy ott tudjanak sikereket elérni, meg hogy a Lottó 4-est végre megnyerjem. Hát én minden év végén végig gondolom azt, hogy ez az év jó volt, a következő még jobb lesz. Szóval, hogy én azt várom el, hogy az új év az mindig új alkalom, azt még nem tudom, hogy mi történik, és ez mindig annyira izgalmas, hogy számomra ennyi elég az, hogy nem tudom, hogy mi fog történni.
Én azt gondolom, hogy tökéletesen egyetértek. Én azt kívánom ennek a családnak, minden egyes tagjának, hogy a hétköznapokon is legyen ugyanolyan ünnepi hangulat, mint itt most. Mosolygós szemeket szeretnék. Nem baj, ha néha egy könycsepp kicsordul, hiszen ez hozzátartozik az ünnephez szerte Magyarországon, és azt hiszem, hogy ti egy olyan családot alkottok, akik példa lehettek mindenkinek itthon Magyarországon, vagy akár Brüsszelben is. Én azt gondolom, hogy amikor az ember külföldön él, akkor éli meg azt, hogy a barátok azok a választott család. És azok, akik külföldön élnek, ez egy hosszú folyamat, míg ez kialakul. Sokkal nehezebb, ez egy nehezített pálya, de talán mondhatom azt, hogy ilyenkor tényleg a család az arról is szól, hogy akikkel kint élünk együtt, és ők nem helyettesítik, de ők egy plusz család akkor ott körülöttünk. Történjék így. Én azt kívánom, hogy boldogságot a hátralévő napokra, együtt töltött időkre, és ahogy megfogalmaztátok már 2024-re, pedig természetesen ugyanezt. Köszönöm szépen, hogy megtiszteltetek bennünket. Végszó. Hogy köszönjük szépen a lehetőséget. És azt kíván, amit magunknak is kívánunk, hogy azt, hogy a közösségek úgy működjenek, hogy az összetartozás mellett a szabadságot is élje meg mindenki. Azt, ami nem a szabadosságot, hanem a szabadságot. Hogy akkor minden, úgy gondolom, hogy minden család akkor meg tudja valósítani önmagát, akkor működik igazán, én szerintem, hogyha jól válaszoltam a kérdésre. Minden válasz tökéletes. Köszönöm szépen, hogy megtiszteltetek. Köszönjük szépen. Kedves nézőink, egy olyan beszélgetést láthattak, ahol egy egészen különleges család volt a vendégünk. Én azt hiszem, hogy példát meríthetnek az ő gondolataikból, és hát természetesen ezt a beszélgetést majd ideje korán folytatjuk. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!